társkeresős profilképek. A valóság. Amikor meghallod, hogy anya a nevedet üvölti. Én, ahogy a harmadik évad elejét nézem. Én, ahogy a harmadik évad végét nézem. Squid Game játékosok. Életben maradni és elvinni egy elég jó összeget. 99% esély a halálra. Ahogy a VIP-k éreztek a játék végénél. Amikor a baráti társaságban én vagyok az egyetlen, aki végzett a harmadik évaddal. A lány mosdó a suliban. A fiú mosdó a suliban. Én, mi a baj? A barátnőm, semmi. Ugyancsak a barátnőm, ahogy rám néz. Kérlek, ha tetszett, akkor iratkozz fel és dobj egy lájkot, köszi.